szép hangosan. Amíg kicsi voltam, és okos, és kedves, és szép, mindig tudták, kire hasonlítok. Istenem, akárcsak az anyja. Ördögbe is szakasztott az apja. A megszólalásig szegény Jolán. Mintha csak magamat látnám. Azért talán rám is hasonlít egy kicsit. Amíg kicsi voltam, és több eszem volt, mint egy nagynak, anyukám füzetbe írta be, hogy mikor fordultam a hasamról a hátamra, mikor ültem fel először, mikor álltam fel először a járókában, mikor ittam először bögréből, és mi volt az első szó, amit kimondtam. Amíg kicsi voltam, mindenki így beszélt hozzám. Anyuka egyetlen boldogsága. Nagymama szeme fénye. Drága csillagok. Kicsi bóganak, hátamat, hogy parancsolok fény. Hadd puszilja meg a talpacskáját. Mit hozzam az én kis madaramnak? Amíg kicsi voltam és bűbájos, apukám albomba ragasztotta a fényképeimet, hogy mindenki megnézhesse, milyen voltam 3 napos, 2 hetes, 4 hónapos és 1 éves koromban. Ekkor került az első kinőtt tipegőcipőm anyukám fölé a polcra. Ekkor tette apukám a tárcájába, amit neki rajzoltam. Amíg kicsi voltam, mindenki csodálta, megint mennyit nőttem, megint mit mondtam, és... Na hát, milyen ügyes vagy! És apukám lefényképezett az állatkertben, a játszótéren, Cézárral, akitől nem féltem, Moronka nénivel, akitől féltem, és ez a Vadai Zára ünnepélyen, ahol nekem tapsoltak. A esküvőben pedig a fényképeken az sajnos nem is látszott, hogy engem minden érdekel, hogy olyan ellen vagyok, mint a csík, és hogy úgy fog az eszem, mint a borotva. Amíg kicsi voltam, és okos, és kedves, és szép, aki csak látott, mind azt mondta, micsoda sikerű gyerek! Igazán büszkék lehettek rá. Dávid, ugyan már. Ja. Ugyan már, hiszen mindegyik is gyerek egyformán helyes. Igaz, ami igaz, ritka az olyan kisgyerek, ami egyformán okos és kedves és szép. Mert ott van például a szegény Pilonkáék fia, vagy ott van a szegény Istvánék lánya. Na és ott van Déneske. A Déneskéről jobb nem is beszélni. Apukám és anyukám ilyenkor szegényen mosolygott, és azt mondta, hogy persze még mindegyik kinőheti magát. Amióta nagyobb butaságokat beszélek, és elviselhetetlen vagyok, és rossz rám nézni, aki csak meglát, azt mondja. Ez volna a ti fiatok. Te hihetetlen. Nem lehet ráismerni. És a család szégyenkezik, mert arra persze nem számítottak, hogy én is kinövöm magam. Amióta nagy vagyok, és nyegre is időtlen, aki csak meglát. Csak ülnek és sóhajtoznak, hogy kire ütött ez a gyerek. Én nem tudom kire, de az anyjára biztos nem. Én nem tudom kire, de az apjára biztos nem. A megszólalása? Nem. Szerencse. Szerencse a szegény Jolán
már nem értenek. Most láthatja az anya, hogy nem kellett volna mindent ráhagyni. Te vagy az apját, mert nem pofozod meg. És a család jól tudja, hogy mindent ezt elviseltettem. Egymás között mégis látják, hogy ami sok, az sok, és ez így nem mehet tovább. Csak még azt nem tudják pontosan, hogy akkor hogyan is megnyel. Van, akinek ugye ne várni kellene ezt a gyereket, mert csak nő, mint a dudva. Szigorúbban kellene fogni ezt a gyereket, mert az első a kötelesség. Meg kellene válogatni, hogy kikkel barátkozik ez a gyerek, mert aki korpa közé keveredik, azt megeszik a disznók. Többet kellene aludni ennek a gyereknek, mert sosem alussza ki magát. Többet kellene tanulni ennek a gyereknek, mert így nem viszi semmire. Ez szomorú, mert ugye a mi családunkban mindenki normális volt, és attól félnek, hogy ez sajnos a Rezső vére. Megkérdeztem, hogy ki a Rezső, abban mindenki egyetértett, hogy a Rezső az nem tartozik rám. Abban az időben sokat álmodtam a Rezsővel, de aztán a nagymama mondta, ne higgyék Emil bácsinak, a Rezső jó gyerek volt, és megmutatta a fényképét is. Azóta nem álmodok vele. Amióta nagy vagyok és ütöltött, és megle és idétlen, azóta nem lehet hozzám szólni. De azért szólnak, pedig tudják, hogy ha hozzám szólnak, az olyan, mint a falnak beszélnének. Nem tudom, a fal miért nem válaszol, én azért nem, mert abból csak baj van. Én ugyanis tisztességesen válaszolni sem tudok, ha azt kérdezik tőlem, hogy... Mondd, édesfiam, mire használod te a fejedet? Én csak úgy magamtól azt válaszolnám, hogy azzal szoktam fejelni, azon növesztem a hajam, és azon van a fülem is, amit mozgatni szok. Ezt persze nem teszel nekik, mert már sokszor megmondták, hogy a fejem azért van, hogy gondolkozzam vele. Ezért inkább csak a vállamat vonogattam. De magamtól nem jöhetni kell valamire. Pedig ők mindnyájan tudják, hogy milyen gyerek vagyok, csak én nem. Az a baj, hogy ideges az a gyerek. Az a baj, hogy nem sportol ez a gyerek. Az a baj, hogy zárkózott ez a gyerek. Az a baj, hogy nem érdekli ezt a gyereket semmi. Az a baj, hogy túlterhelt ez a gyerek. Az a baj, hogy nem gondolkozik ez a gyerek. Hiába is kérdezi tőlem apa, hogy így milyen ember lesz belőlem, mert még én sem tudom, pedig már sokszor gondolkoztam rajta. Akkor majd újra mutogatni fogják a fényképemet, hogy ez volna itt a nagy fiú. Biztosan látták már a tévében, és olvasták az újságban, mert világhírű. Igen, ő az. Igen, ő az, aki megtalálta, és bejárta, és felfedezte. Megnyerte, és túlszárnyalta, és megdöntötte. Megtalálta, és elfogta, és megmentette. Legyőzte, és felszabadította, és kiáltotta. Átélte, és megírta, és megzenésítette. És akkor majd mindenki köréjük gyűlik,